Köszöntöm nézőinket, ez a Gyula TV híradója. Lássuk röviden mai híreinket. A pályaválasztást segítik. Közel 5000 fiatal vett részt a keddi Békéscsabai programon. Kósa Lajos Gyulán. A Fidesz kampányfőnöke a békés építkezés fontosságát hangsúlyozta. Muzsikált az erdő. Egyedi környezetben élvezhette a zenét a közönség Gyula környékén. Díjazott pedagógus. Gyarmati Zsoltné a kézjegyben beszélt élete fontosabb állomásairól. Közel 100 kiállító mutatkozott be Békéscsabán az általános és középiskolás tanulók számára rendezett pályaválasztási vásáron. A megye legnagyobb ilyen rendezvényére kedden közel 5000 fiatal látogatott el. Ez a nap híre. Békés megye legnagyobb pályaválasztási vásárát nyitották meg október 1-én Békéscsabán. A Csaba Park rendezvénycsarnokába közel 100 kiállító érkezett, köztük középfokú és felsőoktatási intézmények, valamint a megye meghatározó munkáltatói. Többek között olyanok, akik gyakorlati képzőhelyként vesznek részt a megyei szakképzésben. A megye legnagyobb pályaorientációs rendezvényére mintegy 5000 gyermek érkezett. Ezen a napon buszos utazások is segítették őket eljutni a megyeszékhelyre. Dúró Vivien azért jött el Szeghalomról, hogy jobban megismerhesse a vendéglátó szakirányt. Egyszer voltunk anyáikkal a étteremben, és így megszerettem, és így megtetszett nekem. Sok diákot a szüleik is elkísértek azért, hogy a segítségükre legyenek. Próbálom irányítani a megfelelő irányba, amit mi így kibeszéltünk így egymás között. Én arra gondoltam, hogy mindenféleképpen jövök vele, mivel hogy még 15 éves, és még nincs meg az a kellő figyelme, amire kellene összpontosítani. Lehet, hogy itt csak eltéblábolna, és eljött azért, hogy ne legyen iskolában. így legalább afelé irányulunk, nézelődünk, ami számára fontos lehet. A képeken látható szerkezet egy lemezhajlítógéphez készült, amit a Békéscsabai Szakképzési Centrum gépészeti szakon tanuló diákjai mutattak be. Más elrendezésben tettük fel, mint ahogy valójában lenne, mert így el tudtuk helyezni könnyebben. A lényeg a következő, az anyagot betolja az egyik munkahenger, a másik munkahenger elalakban meghajlítja, majd mind a ketten visszatérnek az eredeti állapotukba. Gyuláról is több kiállító érkezett, köztük a Gyulahús Kft. Is bemutatta képzési rendszerét és az általuk kínált lehetőségeket. Jelen pillanatban is 3 osztályunk van, illetve plusz felnőtt képzés is folyik a Gyulahúsnál. Együtt kooperálunk a mellettünk lévő Haruken szakképzési centrummal, ott történik az elméleti oktatás, nálunk pedig különböző egységekben a szakmunkás képzés. A pályaválasztási vásár hivatalos megnyitóval kezdődött. Pántya Imre, a Békés megyei kormányhivatal foglalkoztatási főosztályvezetője arról beszélt, hogy jelenleg nincs olyan szakma a megyében, melyben ne tudna elhelyezkedni egy pályakezdő fiatal. Gyakorlatilag Békés megyében szinte minden szakmában jelenleg el lehet helyezkedni. Nyilván a műszaki területek népszerűbbek, de a nőiról készítőtől a nyomdaipari szakmákig szinte minden megtalálható itt a kiállításon. Az ország gazdasági növekedése 5% fölött van, a munkanélküliségi ráta pedig országosan 3,4%. Ezt Bodó Sándor foglalkoztatás politikáért felelős államtitkár mondta. Ez a foglalkoztatási mutatószám, illetve a munkanélküliségi ráta, ez Európában a 3. legjobb, a cseh és a német barátaink vannak csak előttünk, és az Európa Unió átlagától kedvezőbbek a magyar adatok. A beszédek alatt szó esett a Békés megyei hiány szakmákról is, melyek nagy lehetőséget jelenthetnek egy fiatal számára, hiszen nagyobb valószínűséggel kaphatnak lehetőséget a versenyszférában. Körülbelül 100 olyan kiállító van, javarész középfokú oktatási szakképző intézmények, illetve felsőfokú, 38 olyan gyakorlati képzőhelyen rendelkező munkahely is megjelent, ahol bemutatják a szakmákat, megismerkedhetnek nem csak a szakmákkal a fiatalok, hanem az iskolákkal is, hiszen ez a szakma és iskola választás egy fiatal életében a legfontosabb olyan szakasz, ami meghatározza egész életét. A program legfőbb célja idén is az volt, hogy a diákok megismerkedjenek a munkáltatók elvárásaival, válasszanak szakmát, hozzájárulva ezzel a fiatalok megyében maradásához és a munkaerőhiány csökkentéséhez.
Aki a békés építkezés mellett áll, az támogassa a Fideszt, mondta a párt országos kampányfőnöke Kósa Lajos Gyulán. A hétfő esti fórumon Görgényi Ernő mutatta be polgármester jelölti programját, mely az eddig elvégzett munka folytatását ígéri. A tét az most már a kampány vége felé remélem mindenki számára eléggé világos. Remélhetőleg a tét mindenki számára világos, mondta hétfő este Gyulán Kósa Lajos, a Fidesz önkormányzati kampányának országos főnöke. A Vigadóban megtartott fórum előtt a párt frissen megválasztott alelnöke azt mondta, aki a Fideszre szavaz, az az együttműködés, a fejlődés, a gyarapodás mellett foglal állást, aki viszont az ellenzékre voksol, az a békétlenség mellett áll ki. Amennyiben itt viszont Görgényi Ernő polgármesterét és csapatát választják, akkor biztosak lehetnek benne, hogy Gyula ugyanazon az úton fog járni, amit a Gyulak egyébként jól ismernek. Gyula, nyugodtan mondhatom, itt Kelet-Magyarország egyik ékszerdoboza, és hát az az igazság, hogy Gyula sok tekintetben akár már fölötte is van egy kicsit az Európai Uniós kormányzati átlagnak, de amennyire lehet ismerni polgármester úr csapatát, és polgármester urat, az ambíciók ennél sokkal erősebbek és magasabbak, tehát ők nem nyugszanak abba bele, hogy jó, akkor már egész jól nézünk ki. Kósa Lajos felidézte a Gyula hús megmentését, mely, mint mondta, jól szimbolizálja egyrészt a városvezetés együttműködési képességét a kormányzattal, másrészt pedig azt, hogy ebben a csapatban óriási potenciál van. Úgy fogalmazott, az egy kisebb fajta csoda, ami Gyulán történik. Gyula város vonzerejét növelni kell a fiatalok számára is, mert célunk az, hogy Gyulán alakítson a családot, és itt neveljék fel gyermekeinket. A fórum első részében Görgényi Ernő polgármester, egyben polgármester jelölt ismertette programját, melynek egyik sarkalatos pontja az, hogy a város minél hatékonyabban itt tudja tartani a fiatalokat. A program alapvetően az eddig elvégzett munkára épül, ezt szeretnék folytatni, elköteleződve a közéleti béke mellett. Az elmúlt években azokat az eredményeket, amelyek országos hírűek, és amelyeket alelnök úr is az imént felemlített, legyen akár a gyulai húsipar megmentése, akár az almási kastély megmentése, felújítása és európai színvonalú látogatóközponttá fejlesztése, akár a várfürdő fejlesztése, helyi gazdaságfejlesztési lépések, azokat mind-mind a kormánnyal való jó együttműködés eredményeként tudtuk megvalósítani. Az eseményen elhangzott, a Fidesz helyi jelöltjei a kormányzattal összhangban együttműködve szeretnék végezni munkájukat. Ismét különleges hangulatú koncerteket élvezhetett a közönség a hétvégén megrendezett Muzsikál az erdő a Körösök völgyében elnevezésű eseményen. A programok a környezettudatosságot hirdetik a művészet segítségével. Éppen ezért háromoldalú együttműködési megállapodást is kötött a Gyulai Önkormányzat, a Dalert és a Muzsikál az erdő alapítvány. Pénteken a Csigakertben vette kezdetét a Muzsikál az erdő elnevezésű rendezvénysorozat. A program alapvető szemlélete 16 évvel ezelőtt fogalmazódott meg a létrehozókban, azóta pedig már országos szintűvé nőtte ki magát. Így minden évben három helyen, köztük a Körösök völgyében is megrendezik a környezettudatosságra és fenntarthatóságra összpontosító eseményt. Mindezt az erdő és a művészetek a zene összekapcsolásával kívánják elérni. A Csigakertbe látogatók például az idei rajzpályázat legjobb 25 pályaművéből álló kiállítást tekinthették meg. Ezek a rajzok valamiben a legjobbak voltak. Valaki a legszínesebb, valaki azért, mert leginkább visszaadta a Muzsikál az erdő szellemiségét, valaki pedig a legderűsebb hangulatot hozta. Kárpát-medence szerte az általános iskolákból és óvodákból több mint 600 pályaműt neveztek. A szakmai zsűri ezekből választotta ki a legjobbakat. A városi esemény célja az volt, hogy a gyulaiakat kicsalogassák az erdőbe. Kiállítás megnyitót követően az érdeklődők természetismereti élménysétán vehettek részt. Szombaton pedig már a városerdőn folytatódott az összművészeti programsorozat, melyre több százan látogattak el. Én nagyon szeretek az erdőbe lenni, és amellett ugye, hogy egy csend van, megszólalnak kiváló zenei dallamok, amelyek még jobban az erdőnek a fényét is, illetve hát a misztikumát emeli. Az erdőben kézműves játszóházzal, bábszínházzal és vásári fajátékokkal fogadták a gyerekeket, míg a felnőttek átadhatták magukat a szimfonikus zenekarok és kórusok dallamainak. A szombati események egyidejűleg a regionális Erdők hete nyitó rendezvényeként is szolgált. Eljött fel szívünk.
Az alábbi képsorokon pedig láthatjuk, ahogy a város önkormányzata, a Dalert ZRT, valamint a Muzsikál az Erdő Alapítvány háromoldalú megállapodást köt, melyben írásba is foglalják a két program alapvető szellemiségének támogatását. Hiszen az Erdők Hete, illetve a Muzsikál az Erdő egyaránt az erdők és a helyi értékek védelmét, a környezettudatosságot és a fenntarthatóságot helyezik a középpontba. Pecsétet tettünk egy 5. éve folyó tevékenységre, egy tanúbizonyság arra is, hogy ezt a tevékenységet, ezt a Muzsikál az Erdő a Körösök Völgyében című programot a város, az erdőgazdaság és az alapítvány tovább fogja folytatni. Szabó Lajos, a Muzsikál az Erdő Alapítvány elnöke kiemelte, ha a jelenlegi életvitel szerint éljük mindennapjainkat, az társadalmi, gazdasági és környezeti katasztrófához vezet, mely hosszú távon lehetetlenné teszi a földi életet. Éppen ezért a művészet segítségével szeretnének utat mutatni az emberek számára. Úgy gondoljuk, hogy ebben az új útkeresésben próbál a Muzsikál az Erdő segíteni, és természetesen az erdő az egy kiváló példa, hiszen az erdőben láthatjuk az erdőnek, mint a biológiai rendszernek a rendszerszerű működését, láthatjuk az ember-erdő kapcsolatot, hogy hogyan működik. Példát mutatunk arra, hogy igenis van fenntartható gazdálkodási példa, amely hosszú távon úgy működik, hogy maga az élő rendszer az megmarad, fennmarad. A művészetek és a zene ahhoz is hozzájárul, hogy a mindennapi élet lelki gondjaiból kiszakadva az emberek levezessék a felgyülemlett feszültséget. A közelmúltban adták át a Firtosi József Dezső díjat, melyet ebben az évben a nyugalmazott orosz-német szakos pedagógus Gyarmati Zsoltné érdemelt ki. Kézjegy című műsorunkban felidéztük pályafutását, valamint beszélt fontos szerepéről, tolmács munkájáról a Ditzingennel kialakított testvérvárosi kapcsolatban. Ahogy arról korábban már beszámoltunk, Gyarmati Zsoltné nyugalmazott pedagógust József Dezső díjjal ismerték el. Az orosz-német nyelvszakos tanár először a 3-as, ma implomiskolában kezdte pályafutását, majd 3 évvel később az Erkel Ferenc gimnáziumban folytatta az oktatást. A nyelvtudásának azonban a Ditzingennel való testvérvárosi kapcsolat kialakításában is nagy hasznát vették. Gyarmati Zsoltnét először csak arra kérték fel, hogy mutassa be a várost a delegációnak, később azonban, ahogy fogalmazott, csak arra lett figyelmes, hogy már 900 ember előtt tolmácsolja a városvezetők párbeszédét. Mi mentünk 240-valahányon, és akkor ott megtörtént a dokumentum aláírása. Hát ott 900 ember előtt kellett nekem ottan tolmácsolni. Arra emlékszem, csak a gerincemen itt csöpögött a víz, de megoldódott. Aztán jöttek ők ide, meg tudnám mondani a pontos dátumot, de nem emlékszem már rá, ők csak azt hiszem két busszal jöttek, és a Müfházban volt ez a bizonyos szerződés aláírás. Kereskényi Miklós nyugalmazott igazgató felidézte azt, hogy nem csak a két város, hanem a Ditzingeni iskola és az Erkel Ferenc gimnázium között is partnerkapcsolatot létesítettek, melyet Gyarmati Zsoltné közbenjárásának köszönhettek. Az erkelesek így számos kiránduláson, intézménylátogatáson, különböző kulturális programokon vehettek részt, gyarapítva nyelvtudásukat. Olyan pompásan, jól, kedvesen és fölkészülten vállalta föl, hogy egész a nyugdíjba menéséig minden évben fogadott és kivitt diákokat, ami mind a diákoknak a világképét, a nyelvtudását és az emberekkel való viszonyait emelte föl. A városért tett munkájáért Ditzingenben és Gyulán is kitüntették. Erről, valamint a pedagógusi pályafutásáról, a külföldön szerzett élményeiről bővebben Kézjegy című műsorunkban hallhatnak. Gyulán rendezték meg a VOSZ Békés megyei szervezetének Prima gáláját. Rövid hírek következnek.
Immár 14. alkalommal rendezte meg a Vállalkozók és Munkáltatók Országos Szövetségének Békés-megyei szervezete a megyei Prímagálát. Idén Gyulán a Vigadó adott otthont az eseménynek, ahol átadták a megyei Prímadíjakat, valamint a kiváló vállalkozó elismeréseket. A megjelenésük, ismertségük, szakmai minősítésük mellett figyelembe vették azt is, hogy valamilyen tudományterület, sport vagy kultúra képviselője milyen mértékben járul hozzá a közösség értékeinek gyarapításához. A hagyatéka az minket összehoz ma is, meg jövőre, meg remélem, hogy 15 év múlva is. Nagy Mihály László, a VOSZ Békés megyei elnöke, a korábbi elnök Demján Sándorról emlékezett meg röviden. Minduntalan folyik a földön egymás sorsának tárgyalása. És míg szavaim egymásba öltöm, új felszínt ölt a képek mása. Idén az irodalmi prímadíjat a Bárka folyóirat szerkesztősége vehette át. Az idei VOSZ gálán felléptek a Mezőberényi legalább alapfokú művészeti iskola táncosai. A műsorukat követően pedig átvehették a közoktatási prímadíjat. A program folytatásában a kiváló vállalkozó díjak átadása következett. Az elismerést elsőként Balogh László gyulai cukrászmester vehette át. Kiváló vállalkozó díjat vehetett át Berecki Albert, a Texa Kft. Ügyvezetője, Bozó József, a Kígyós Agrár Kft. Ügyvezetője, Cserenyec Lajos, az Orosz Energó Kft. Ügyvezetője, Lipták Pál István, építményszigetelő egyéni vállalkozó, Szejler Zsolt, a Zsadányi SM Bistro tulajdonosa, Pikó Csaba, a Golden Palette Kft. Ügyvezetője. Kiváló vállalkozó díjban részesült Bukovinszki Béla, a Szent András sörfőzde ügyvezetője is, aki a Budapesti Vállalkozók napján képviseli Békés megyét. A megyei zeneművészeti prímadíjat ebben az évben a gyulai Erkel Ferenc vegyes kar vehette át. Az eseményen a különböző megyékből érkező VOSZ vezetők köszöntötték a megyei szervezetet két évtizede vezető Nagy Mihály Lászlót és feleségét. A 14. alkalommal életre hívott VOSZ gálát ez alkalommal is fogadást zárta. Szülők számára kialakított szállást adtak át hétfőn a Békés-megyei Központi Kórház gyulai és Békéscsabai tagkórházában. Az intézmény az Essity Hungary pályázatának egyik külön díját nyerte el. Ennek keretében a megyeszékhelyen az anyaszobát újították fel, a fürdővárosban pedig a perinatális intenzív centrum és a gyermekintenzív osztály anyaszállását korszerűsítették. Ha egy cég mögött egy ekkora közösség áll, akkor ezt a közösséget jó ügyekre is fel lehet használni. Molnár László, a pályázatot kiíró cég divízió igazgatója azt mondta, a kezdeményezés mögött egy egész közösség áll. Első lépésként a Betesda gyermekkórházban működő égéssérült gyermekek szüleinek elhelyezését oldották meg az Anyák Háza program révén 2015-ben, idén pedig 4 kórházban segítettek. Az 5 millió forintos fejlesztés kapcsán Becsei László főigazgató főorvos emlékeztetett, idén közel 1 milliárd forintból költözött be a központi telephelyre a gyulai gyermekosztály, ez pedig nagy előrelépést jelent. Szintet lépett Gyulán a gyermekek ellátása, hangsúlyozta Kövesdi József osztályvezető főorvos. Az eseményen Görgényi Ernő gyulai polgármester fontos lépésként beszélt a fejlesztésről. Az Anyák Háza program célja az, hogy az emberek figyelmét a problémára irányítva összefogást hozzon létre és segítséget nyújtson. A Szenior Táncosok műsora indította az Idősek Világnapjához kötődő Városi Idősek Napi rendezvényt szeptember 27-én. Az est folyamán több program is szórakoztatta az ünneplőket. A sztárfellépő Korda György és Balázs Klári volt, előtte azonban még többen is szerepet kaptak a színpadon. Az eseményen Görgényi Ernő polgármester is köszöntőt mondott, aki az idősek élettapasztalatának fontosságára mutatott rá. Városi Idősek Napján minden évben köszöntik az év nagymamáját és nagypapáját, ez idén sem maradt el. Ezen a téren egy kisebb módosítást végeztek a szervezők, hiszen ezúttal nem a felnőttek, hanem maguk az unokák döntötték el, kik a legjobb nagyszülők. Erre a célra pályázatot írtak ki az általános és középiskolás tanulóknak. Az év nagymamájaként Pákozdi Istvánnét, az év nagypapájaként Pomázi Ferencet köszöntötték. A nagyszabású városi rendezvényen idén is átadták a Pándi Kálmán megyei kórház és a Szent István Egyetem Egészségtudományi Intézete által alapított diploma honoris díjat. 2019-ben Nagy Endréné közel 45 éves kórházi munkáját ismerték el, aki 1960-ban kezdte el az ápolói pályafutását Gyulán.
ő az évek során több osztályon is megfordult, majd a pszichiátrián közel 10 évet dolgozott osztályvezető főnővérként. A díjazás egy megható történettel ért véget. Gál Bennett 2019 tavaszán elhunyt nagypapájáról írt levelében a szervezőknek az év nagypapája pályázaton. Nikula György posztumusz díját unokája vehette át az eseményen. Bak Sándorné Pataki Gabriella 38 éve él Gyulán, és pontosan ugyanennyi idővel ezelőtt készítette el első olajfestményét. A felvételen is látható alkotásokat első kiállításán mutatta be, melyre a Posta Galériában került sor. Elmondta, mint rajzszak kollégiumi végzettséggel is rendelkező pedagógus többféle technikát próbált már. Temperával, vízfestékkel, pasztelkrétával is szívesen dolgozik, igazán közel azonban az olajfestés áll hozzá. Munkája során mindig arra törekszik, hogy egymástól különböző témákat jelenítsen meg. Vázlatot sohasem készít, ecsetet sem használ. Kivétel nélkül újra fest, mivel, ahogy elmondta, így érzékelhető a legjobban, hogy mennyi festéket használjon, és a forma kialakításban is segítséget ad ez a módszer. Bak Sándorné 22 olajfestménye egészen október 10-ig látható a Posta Galériában. Október 1-én és 2-án Békés Csabán a Csaba Parkban rendeznek pályaválasztási vásárt. Az eseményen nem csak az általános iskolások számára nyújtanak ismertetőt az intézményekről. De a felnőttek az új szakmát elsajátítani vágyók is informálódhatnak. Ön eldöntötte már, milyen pályát választ? Hát még igazából nem tudom, de azért jöttem, hogy szétnézzek. És van valami elképzelésed? Nincsen még. Semmilyen irányba, hogy hol szeretnél elhelyezkedni a jövőben? Hát, kozmetikus. És szereted akkor a szépészeti ipart? Szeretem. És szoktál is sminkelni esetleg a barátnőidet? Hát, ritkán igen, szoktam. A Szeberényi, Gusztáv Adolf Evangélikus Gimnázium. És miért pont a művészetek érdekelnek? Hát, nagyon szeretek ezzel foglalkozni. Egészségügy. És miért pont az érdekel? Szeretek segíteni az embereknek. És az egészségügyön belül milyen szakmát választanál? Hát, kórházi orvos, vagy magánorvos, ezeket. És van már kiszemelt intézmény, ahova szeretné jelentkezni? Hát én a Vajda Péter gimnáziumba megyek, igaz az nem, vagy hát, hogy ott nincsen olyan szak, vagy csak a biológia, de a biológia érdekel. Több mázsányi roncshulladék kerülhet a kályhákba Békésen. Mérgező füst áraszthatja el a várost. Lapszemle következik. Rongyokkal tüzelnek Békésen. Hatalmas bálák vannak felhalmozva egyes ingatlanok udvarán. Ezekben több mázsányi rongy van, írta a Békésváros. A hulladék elégetése büdös, mérgező füsttel áraszthatja el a várost. Éppen ezért arra hívták fel a figyelmet, hogy a levegőszennyezés bűncselekménynek számít. Iskolaváros lenne orosháza. A Táncsics gimnázium és a Gyulai Szakképzési Centrum a nyelvi képzés és a nyelvvizsgarendszer erősítésében állapodott meg, írta az Orosz Café. Fontos állomás, hogy a Táncsics gimnázium nyelvvizsga központtá vált. Kampány a nyomdaiparért. A Magyarországon 9-10 ezer embernek munkát adó nyomdai ágazatban jelenleg 3-4 ezer fős a munkaerőhiány, írta a Beol. Békés Csabán is hasonló a helyzet, ezért kampányt indítottak, mely révén biztosítanák az utánpótlást. Egyetemisták zarándokoltak. Egyetemisták búcsúját ünnepelték a Mátraverebély Szentkúti Nemzeti Kegyhelyen, írta a Magyar Kurír. A Salgó-Tarjánból Szentkútra gyalog megtett 24 kilométeres erdei zarándokút végén Orosz Lóránt kegyhely igazgató fogadta a fiatalokat. Szerdán még kellemes, meleg marad az idő. Csütörtökön jelentős lehűlés kezdődik, komoly csapadékkal. Szerdán még szokatlanul napos és meleg idő várható. A hőmérséklet az éjszakai 16 fokról délutánra 23 fokig emelkedik. Csütörtökön már biztosan hidegfronti hatás érvényesül, amely jelentős esőt hoz magával. Az éjszakai hőmérséklet délutánra inkább csökken. Éjszaka 14, nappal 13 fokra számíthatunk. Lássuk még egyszer mai híreinket. A pályaválasztást segítik. Közel 5000 fiatal vett részt a keddi Békés Csabai programon. Kósa Lajos Gyulán.
A Fidesz kampányfőnöke a békés építkezés fontosságát hangsúlyozta. Muzsikált az erdő. Egyedi környezetben élvezhette a zenét a közönség Gyula környékén. Díjazott pedagógus. Gyarmati Zsoltné a Kézjegyben beszélt élete fontosabb állomásairól. A Gyula TV híradóját látták. Most a Kézjegy következik a József Dezső díjas Gyarmati Zsoltnéval, majd a második résszel folytatjuk a közvetítést a legutóbbi testületi ülésről. Nézzék híreinket, videóinkat a Facebookon, a YouTube-on és a gyulatelevízió.hu oldalon. Köszönjük figyelmüket!